Ne legyek benne. Jó van. Ide beállok. Az Krisztóf hagyja üljön. Aj, de komoly, Dick! Legkomolyabb, ezt hiszem. Há. Aha. Én akarok. Hülye vagy, Evelyn, ezt meg. Hol van Evelyn? Hol van? Elment, én nem megyek. Dika bele! Ezt az Andriska bekszik be. De, hogy fejbe kapjon, akkor majd. Dick. És ígérnek, hogy nem mondjuk, és mi, tehát ott van, megnézzük, hogy át tudunk-e húzni, és éget. Ez üljön már, amikor a fejbe kapjon. Evelyn, veled akartam menni oda. Hogy fél, ez Dika Andriska. Ez tuti el fog esni. Vajon át lehet ugrani, és átugrasztam a fiatalember. Ó, nagy dolog. Geci Bandi. Ja, hát nem. Jó, hoppá. Majdnem átszölt a lába. Megvan a lábon. Kicsit hátra. Jó, de legkomolyabb. Legkomolyabb. Akta! Gyerek már én. És akkor megnézzük, hogy átudják el őket, ugrani, vagy minket, most már négyen vagyunk itt, az négy sávos, és Horváth is, jó! Jó, ez is megvan. Két ember, bátran ember. Dika nyomorult benne marad. Én is akarok, Evelyn, menjünk már így. Jó, de én bemerek feküdni ki mará. A számugrák, és legyilkolom őket. Nem merek maradni. Azt kéne elvenni, hogy jó biztosítás. Ja, a bér. Én eladom a nevet. Evelyn, feküdjünk már, va? Nem volt feküdni. Vigyázz, ő a táskát. Akkor meg lesz meg. Egy visszávasítás tényleg összejött, nagyon jó. Tehát hatal vagyunk csinálni lényeg, és megtalál. És visszafelé is, jó. Na, akkor még két ember jöhet ide. Menj innen, ó. De én nem megyek egyedül, szóval egy ez is jön. Gyere már velem. Nagyon jó. Menjél, zavarban a nő. Következőben én is meg, halljak meg. Menjél. Na, fogja szinte a táskám. Videót. No, ne. Miért? Hát majd hallja. Mara, hol vagyok? Ah. 3, 6, 8, 9-en vagyunk már, Hol menjek? ha mindenit. Ez az izgalom. Honnan videóznak már, Mara? Nem tudom, Mindig megy. hogyha én is megyek. Mindig megy. Megy. Jó van. Ez is visszatás. Akkor elindul el. És megjött a visszatás, csinálni róla. Jaj, de nagyon megy. Kemény? Vagy nem, vagy majd. Amíg két ember. Menjél! Ott vannak. Hallod, menjél! Nem, most ment már innen. Mit nem lát? Nem. Mik az a nő? Hát nem ment tehát. Így, és ígérnek, hogy nem mondhatod a lábam, és hátradőt, a nyugtis készpártyúra és biztonságban tudhatod, mindenki kicsit hátradől, és 12-en vagyunk, de aztán 2, 4, 6, 8, 10, 12-en a Salgótorgán egy rekord,
az autómentes nap alkalmából, többször meglehetál, nem lehet átudni. De talán, hogy biztoság a horvát kerül, horvát kerül A Magyarországon. És szerintem két ember figyelem. Na, nem másik! És valahogy így hétfőzés, gyenge órásig ezt sorolhatatlan. Köszönöm, hogy nézed már kis jobbat. Horváth Feri, legalább egy méterrel magasabbra ugrik, mint én. Horváth Feri, fölmutatva. Ó, majdnem bejrejtett. És itt a Romeo, aki viszont nem a magasságára üres hátra. Technikáról és ott van egy Dehogy. Romeo. Most vezet haza. Talán teljesített. Geszük olyan jól néz ki. Próbáljuk meg a kormányt keresztül, csak nehogy így érkezzek le. És ott az extrás a kormány. Na, de nekem nem kell ezt szóval. Már Horváth Feri ismét a 8 óra. Azt ő szeretnénk? Na, de akkor nem kell között. Horváth Feri Attól kell nekem Geszük. Na, majd ezt ja. De sem azt is kéne. Nem ütöttél velük. Nem beszél. Játék a taps. No. Az előbb hideg volt. Nem tudom, sikítunk. Sikítunk. Ó, de nem beszélek ezeket. Ugye vagy? Azt így hapszik a táj. Ők is először megfogja a kezüket, akkor ugyanazon, ahol elhúzod az első hátratartót. No! Kell sajnos húzni, rányosított egy kicsit meg. Elfog esni. Krisztóf is bepróbálta már hátratartót. És ott a hátratartó, ahogy a magyarok tudják. Minden alapot így játszunk. Gyerünk már vissza, hogy ide azt rettőjük. Lekapom a biciklit. Köszi az a izé. És ott a hátratartó. De már ez volt. Hát olyan volt. Jaj, ez de. Figyelj már! Ezt a falit vele nem lehet beszélni. Még egyszer azok kedvéért, akik lemaradtak, Sózó, Halerról vagy Andruska, nem szabad nekem a bejelmített falit. most megtanuljátok, mi a különbség a Haler vagy a Haler és a Halerről. Várjál, tudom. Hát most következik egy hátratartó, a vízszintes térgén szóló. Már egy irgalmas vagyok. És most milyen... Kérjek, azt lerántjuk a biztóról. Végig Romeo, Ez basz meg, gyere. És megtalálja. Azt hittem előtte, olyan volt. Még átugott, hogy találok is. Há, előbb is átugott. Hát, jön. Megnyissa a fékezést. Na nézzük. Horváth Feri, egy kicsit húzódjatok hátrébb. Gyerünk már, Pasti! Nem figyelj! Igazán? Amúgy ezt nem segít, hogy áll? Tőle nem kell, tőle nem És ott van Magyarországon. Nagyon jó Romeo. De milyen Romeo? Ne nézd rá ki, milyen Romeo! Ne nézd rá ki, milyen Romeo! Mi? Hallottad, Durányi Romeo? Most mondják, nem hallott? Nem hallottam.
Szaltó majd egy szer a következő. És húzhat a indulat vonat, előhonás felé. Aztán Megetilla is az egyik irányba. No, fejezzétek már abba! És nagyon szépen köszönjük a Már figyelmet. te is kerünk passz. Túl a taps, elmondta. Mári vagyok együtt. A srácoknak. Elhagyjon már nekem passit! Legkomolyabb vagy. De ez mi volt? És ez milyen? Fehér és hangos, Turányi Romeo kékben Ez az, kölyökturány. és Horváth Nézd! Vénesztő. Köszönjük szépen a megtisztelő figyelmet!